A múlt feltárása lassú folyamat, mint egy zötyögő vonat. De néha jön egy kanyar, és minden megváltozik. Így történt ez velünk is, hiszen egy év közös munka után egy nem várt, megdöbbentő kérdés vetődött fel. A nagy talány. Túl sok a véletlen. Marhára hasonlítanak egymásra. Gábor Emese portréfestőként és portréfestmény másolóként kezdte. Anatómiai ismereteit boncolásokon az Üllői úti klinika igazságügyi esetein szerezte meg. A Magyar Iparművészeti Főiskolán sajátította el a portrészobrászat alapjait. Azt mondod, hogy hasonlítanak, rendben, tényleg Nagyon hasonlítanak, nagyon de hasonlítanak. még a gyerekek is látják, hogy na mik a különbségek. Aha. Úgyhogy én még örültem is, hogy van különbség. Hát mondom, nem lehet az, hogy ennyire hasonlít valaki. Arcrekonstrukciós munkáit a Magyar Természettudományi Múzeumban tökéletesítette koponya antropológiai és koponya morfológiai tanulmányokkal. Jelenleg a Magyarság Kutató Intézet László Gyula Kutatóközpont és Archívum munkatársaként a Nemzeti Pantheon program keretében dolgozik a magyar királyok és szentek, illetve uralkodók koponyáinak arcrekonstruálásával. Elkészítettem 3 koponya arcrekonstrukcióját rajzban a székesfehérvári osztáriumból. Most ez volt az 1/5-ös és az 1/9-es, meg az 1/10-es férfi koponyáját választottam Miért? ki. Harmadik Bélát és Antiókia Janát már megcsináltam, és ez a 3 koponya bizonyult olyan ígéretesnek. Na most, ahogy ezt a 3 arcrekonstrukciót elkészítettem, én azt szépen be is raktam a mappába, és mostanra derült ki az, hogy kéne róla egy cikket írni. Ahogy elkezdtem írni a cikket, ugye újra elővettem a rajzokat, a koponyákat, a méreteket, és ebben éltem napokig, hetekig, miközben ugye manuálisan is volt egy másik munkám. A másik munkám egy teljesen más, semmi köze ehhez a területhez, a lepoglavai feltárás, Korvin János és kisfia, Korvin Kristóf, és nagyon fáradt vagyok, mert egész éjjel, egész nappal dolgozom, írom, és megmondom őszintén, picit úgy elbóbiskoltam az asztalomnál szinte, amikor nyitottam a szemem, akkor elkezdtem nézni ezt a koponyát, hogy miért van kinyomtatva műanyagból az osszáriumbeli egyik koponya az asztalomon is. Mondom, de hát úristen, előveszem a cikket, a rajzokat, egymás mellé rakom a 2 koponyát, csomó egyezést találtam rajtuk, hogy nem véletlenül ismertem föl. Azóta a 2 koponyát ugye körbe dokumentáltam, minden irányból és minden nézetből, és végigmértem. Összevetettem az antropológiai mérésekkel. Most itt tartok, olyan 90%-osak az arcrekonstrukciók, még van velük egy kis munka. Nem volt benned egy pici késztetés is, hogy abba az irányba menjél el, hogy ők ténylegesen hasonlítsanak is egymásra? Inkább fájt, hogy annyira hasonlítanak, úgyhogy megmondom őszintén, hogy ezt a... Csuriba az ujjakat. Így volt. Ezt itt hagytam a műteremben, a másikat Igen. fölvittem a másik műterembe. Úgy kellett dolgoznom, mintha 2 Gábor Emese lennék, 2 külön országban, 2 külön koponyával, és nem tudok az egészről semmit. A Lebedinsky metódusra gyönyörűen kiszámoltam az orrot, itt minden visszakövethető. Még szinte az a vicc, hogy Korvin János még inkább olyan profilban, mint amit a mesekönyvekből ismerünk. Hát aztán beletörődtem, hogy ez rajtam kívülálló okokból hasonlít ennyire, és most már nem harcolok azért, hogy különböző legyen. Minimum ennek a 2 embernek egy faluból kell származnia, de itt szerintem egy picit többről is van már szó. Ez számomra azt jelenti, hogy morfológiai egyezés van. Csak antropológiai jegyek alapján. Ki lehet-e azt jelenteni, hogy ez a 2 ember egymásnak rokona? Mivel most már vannak genetikai azonosítás, mi azt mondjuk, hogy az az azonosítás, ez pedig valamiféle megközelítés, feltételezés. Valóban egy rokonsági kapcsolatot feltételez, az igazságügyi szakértő szerint is, aki azt mondta, hogy szerinte az lenne a furcsa, hogyha ez a 2 koponya nem ugyanarról a területről vagy sírból származna. Ő Lepoglavából, ő pedig a székesfehérvári osszáriumból származik, de ez csak azt jelenti, hogy ott lettek eltemetve. Ő lenne az 1/10-es osszárium koponyának a 2024-ben elkészített rajza. És azért volt nekem nagyon ismerős, mivel az idén
Korvin János koponyáját, aki genetikailag is azonosítva lett, hogy a hunyadi gén megvan, és ahogy a kezembe vettem ezt a koponyát, beugrott a tavalyi rajzos arcrekonstrukcióm erről a koponyáról, hogy túl ismerős. Ugye az ember sok koponyát lát, akkor úgy, mint az emberek, ismerőssé válnak a koponyák, hogy jé. Kifejezetten hasonlítanak egymásra. Na most a rajz az így nézett ki tavaly, ugyan erről a koponyáról, ami itt közelebb van hozzám, ez az Ossárium 1/10-es koponya, az pedig a lepoglavai Korvin János koponya. Úgyhogy ez alapján nyíltan és konkrétan elmondhatjuk, hogy a lepoglavai Korvin János, akit azonosítottak genetikailag, majdnem teljesen úgy néz ki, mint az Ossáriumban feltárt 1/10-es sorszámú koponya. Egyébként, akinek itt egy zöld elszíneződés is van körbe-körbe, tehát valamilyen király lehetett. Egyébként meglepő, hogy Fadrusz János honnan tudta ezt a mandibulát. Gyakorlatilag megjelenik az ő kicsit erősítve, meg karakterisztikusan, de ez a lapos áll, és ez a kifele hajló, itt, ha megnézitek, ez a jellegzetesség mindkettőnek megvan. Én nem mondhatom rá, de ki másra gyanakodnánk, aki a Korvin Jánosnak rokona, és korban is, pont 47 éves korában hunyt el. Na most, amikor ezt megcsináltam, akkor jött az ötlet, hogy rátegyem a hajat. Vannak jellegzetességei ennek a két koponyának, például az, hogy itt a fogak mindkét irányból előre állnak, tehát a felső állcsonton is és az alsó állcsonton is előre dőlnek a fogak, és itt ez a beugrás, ez egy ilyen gömbölyű állat eredményez, ami a száj alatt beugrik. Ez mind a kettőnél nagyon jellegzetes. Azon túl ez a két orr, mind a kettőnél szinte egyforma volt a páros orrcsont, az orrtövis is nagyon hasonló volt, és az orrüregnek a formája is gyakorlatilag milliméter pontosan azonos, nagyon keskenyen indul. Tehát ha megnézzük, ez úgynevezett csippentett, így szoktuk így antropológiailag jellemezni, egy ilyen csippentett, nagyon keskeny orr. Hát a bal orrcimpa följebb van, a jobb lejjebb, mind a két koponyánál. Az áll is aszimmetrikus, és a jobboldali szemfogjárok mélyebb mind a két koponyánál. Túl sok a véletlen. Merem azt vállalni, hogy szakmailag ez a formai hasonlóság vagy morfológiai hasonlóság alapján kijelentett rokoni kapcsolat, ezt én megmerem tenni. Ezt már csak genetikailag lehet igazolni, szerintem. Tehát ez egy elég meggyőző. Azért nagyon remélem, hogy ez több, mint feltételezés. Természetesen 100%-os bizonyítékot a rokoni kapcsolatra csak a genetikai vizsgálat adhat.